Egyrészt nagyon sokat gondolkodom én magam személyesen is ezen a kérdésen, és azt hiszem, hogy itt valahogy itt a kategóriák okozzák a problémát, tehát valójában nincs probléma, csak tehát önmagában az a mód, hogy azt mondjuk, hogy létezik aktivizmus és létezik művészet, és a kettő között van mondjuk egy átfedés, legalábbis a klasszikus megközelítésben, amire azt lehetne mondani, hogy mondjuk aktivista művészet, aminek valamiféle művészettörténeti tradícióját körül lehet írni, meg lehet rajzolni. Tehát én ezt a modellt, ezt mondjuk tévesnek tartom, tehát én úgy gondolom, hogy ez nem két területnek az átfedése, hanem ez egész egyszerűen mondjuk kortárs művészet aktuális mondjuk funkciók keresésének az egyik lehetséges iránya és útja. Tehát úgy gondolom, hogy éppen egy olyan folyamatnak épp vagyunk mondjuk a részei, amelyik folyamat ezt a kérdést, hogy aktivizmus vagy művészet, ezt szerintem érvényen kívül fogja helyezni. Erre nagyon sok jel mutat, és szerintem ez elkerülhetetlen. Na most kétségtelen, hogy ennek ellenére azért vannak ellentmondások a különböző terekben való megjelenések között, és hát emiatt, amikor mondjuk például szabadművészekként megkeresés vagy felkérés érkezik hozzánk, hát akkor nagyon sokat vitázunk azon, hogy most mi legyen, hogy legyen. Abszolút nem egységes ilyen szempontból mondjuk az álláspontunk, és tehát végső soron úgy néhány szituációban szerepeltünk, de mindig viták előzték meg ezeket a szerepléseket, és igaziból sosem sikerült egy konszenzusos helyzet, vagy hát álláspontot kialakítani ezzel kapcsolatban. Azt hiszem, tehát én úgy gondolom személy szerint, hogy annak ellenére, hogy hihetetlen nagy a veszélye annak, hogy mondjuk a kortárs művészet mondjuk aktuális intézményei, illetve paradigmái mondjuk instrumentalizálják például az ilyen típusú tevékenységet, amit mondjuk a szabadművészek egyébként kifejt, és annak is nagy a veszélye, hogy fetisizálódnak mondjuk azok az aktusok, tárgyak, stb. Tehát ezt több esetben is tapasztaltuk. Tehát én úgy gondolom, hogy ennek ellenére gyakorlatilag, tehát, hogy is mondjam, azoknak a tereknek a használatát, amit pillanatnyilag a kortárs művészet intézményrendszere kínál, egyszerűen nem szabad visszautasítani egyrészt, mivel ezek is olyan terek, amelyeken keresztül bizonyos fajta üzeneteket meg lehet jeleníteni, föl lehet erősíteni, stb. Tehát már csak azért sem szabad visszautasítani, mivel úgy gondolom, hogy ezek ugyanúgy a társadalomnak az érvényes terei, és hát, hogy is mondjam, ezekre a terekre mindenképpen ráfér valamilyen mértékű átpolitizálódás, vagy átpolitizáltság. Inkább valahogy onnan próbálom megközelíteni, amitről így már beszélgettünk korábban a Gregory Soletnek erről a szövegéről, amit egy 2005-ös kiállításhoz szerkesztett katalógusában elég részletesen kifejt, és ezzel kapcsolatban jelent meg egy interjú vele, a Nicolas Lambert készítette. És ennek az egyik fő kérdése tulajdonképpen az, hogy ugye Nicolas Lambert fölteszi azt a kérdést, hogy akkor most tehát a művészeti intézményrendszeren kívül, tehát úgymond a valós térben, tehát azok a művészeti gyakorlatok, amelyek a valós térben fejtik ki a tevékenységüket, meg hatásokat, azok mennyiben tekinthetőek művészeti vagy aktivista mondjuk így gyakorlatnak, és hogy egyáltalán ez a két kategória hogy viszonyul egymáshoz. És a Solett én szerintem nagyon árnyaltan és nagyon pontosan járja körül ezt a kérdést. Most már lassan ez egy 10 éves anyag, tehát ez így megdöbbentő egyébként, és sajnálatos, hogy ez úgy valahogy csak most, vagy még most sem jutott el igazán idáig. Ő ugyanis azt mondja, hogy hát ugye mindenek előtt külön kell választani az ilyen típusú mondjuk művek, beavatkozások esetében külön kell választani ugye a szimbolikus meg az intervencionista, tehát a beavatkozáson alapuló
hasonló tudom én, projekteket, vagy szándékokat. És tehát ő azt mondja, hogy lényegében amire szükség volna, az ennek a két mondjuk így lehetséges pozíciónak a nagyon okos és nagyon kitalált mondjuk hibridizációja vagy keverése. Hiszen nyilván mondjuk a művészeti, úgymond kritikai művészetnek a megnyilvánulásai azok nagyon gyakran szimbolikus formát öltenek, de még ezen tovább menve azt mondanám, hogy az aktivista megnyilvánulások is nagyon gyakran szimbolikus formát öltenek, és mondjuk ehhez most csak egy példát hadd említsek, amit most nemrégiben zajlott, ugye a város mindenki, mondjuk így élőlánc tiltakozása, ami hát egy csodálatos esemény volt, hihetetlenül felemelő, nagyon hatékony és mondjuk hatásos volt, hihetetlen széles sajtó, nyilvánosság, stb. Szóval profi volt a maga módján, tök jó. Ugyanakkor ugye ez egy olyan akció volt, aminek az volt a kvázi mondjuk kijelentett szándéka, hogy ugye oda megyünk és leülünk, mert meg akarjuk akadályozni azt, hogy ezt a törvényt aláírják. És úgy mentünk oda, és úgy ültünk ott, és úgy jöttünk el onnan, hogy gyakorlatilag végig az első pillanattól kezdve legalábbis én, de hát gondolom mindenki más tudta, hogy ezt nem fog sikerülni. Tehát egy olyan akciót mondjuk vállalt fel mindenki, aminek ugye volt egy kvázi jelentése, egy primér jelentése, hogy ugye megakadályozzuk, miközben mindenki tudta, hogy ezt nem fogjuk megakadályozni, és amint ugye minket onnan eltávolítottak, és akkor elmentünk leülni, kicsit megbeszélni, hogy mi van, és közben jött is az értesítés, hogy nyilván az üres terembe visszamentek, leültek, megszavazták, pont. És akkor én abban a pillanatban úgy eléggé elkeseredtem, hiszen akkor ugye arra gondoltam, hogy hát akkor nem is az a kérdés, hogy mit értünk el, hanem hogy ebben egy ilyen elég nagyfokú ellentmondást véltem felfedezni. Nevezetesen abban, hogy hogy aktivista akcióként egy olyan célt nevezünk meg, amelynek a teljesülésének a képtelenségében biztosak vagyunk. Nyilvánvaló, hogy amikor ilyen típusú aktivista beavatkozások történnek, akkor valójában tehát az, ami cél, az nem is az, hogy mondjuk megállítani a folyamatot, hiszen kétségtelen, hogy ezt egyszerűen nincs hozzá erőnk, meg lehetőségünk, hanem az, hogy a médián keresztül valahogy ennek az egésznek a képét, a recepcióját, a percepcióját, stb. Alakítani, módosítani olyan módon, hogy az egy produktív folyamat lehessen. A média hordozta potencialitásnak a kiragadása, vagy tehát abból valamennyi energiát ezeken az akciókon keresztül ki lehet venni, és bizonyos üzeneteket el lehet helyezni, és ennek nekem biztos meggyőződésem, hogy nagyon erős társadalomformáló ereje van. Tehát hogyha ezt az egész tevékenységet így nézzük, akkor tulajdonképpen nincs különbség a művészeti tevékenység és aktivizmus között. De ezeknek az akcióknak általában tehát nem is lehet mondjuk célja az, hogy valós módon, közvetlenül, direkt módon ott abban a pillanatban valamit megváltoztasson. Azt terrorizmusnak hívják, de ugye tehát az aktivizmus, amiről itt beszélünk, az egy deklaráltan erőszakmentes aktivizmus, tehát ez egy nagyon fontos aspektusa neki.